Annyit rendeljünk. Koci! Én nagyon adom a karakteredet, tehát nagyon tetszik ez a... Út felé. Megszökik szívem szerelme. Menjünk a strand lévő felé. Az enyém! Azt a kurva, mi a fasz? Ez nem az. Álljon meg! Álljon meg! Szoktatik már föl. Álljon meg! Ez hülye. Álljon meg, hol van? Álljon meg! Álljon meg, szálljon ki a gépjárműből, szálljon ki! Bejön, bazd meg, ezt nem hiszem el, hogyha ez bejön, bazd meg! Ezt nem fogom elhinni, hogyha ez bejön, nem! Megint csapó, bazd meg! Nyom! Bazd meg, merre, hova? Egyenesel! Meg eljutunk haza. Nem ti, hanem Jack. Ja, az lesz? Új, a teljes tempó. Jaj, teljes! Hát ez nagyon... Autó! Újba! Igen, akkor maga nyomjanak az Enter. Mit csinál itt az Enter? Na. Hát jó. Na, enterezzem. Hoppá! Azt a kurva! Jézusom! Számba jössz! Mi van? Hát nézd meg melyik szám az melyik szám! Bassz meg, szétfúrlak! Mi van? Elkapnak és szétbasz. Szop ki! Te! Te mint jó! Mi van? Add vissza a tolomat, te köcög! Jó. Basz meg! Az mi a demon feje? Az mi a demon feje? Ez nagyon kellemetlen, dögöljek már meg! Hát ez egy jó kérdés. Hát... Na végre! Ah! Elmegyek a szerelmemért. Fasz. Mi a fasz? Hogy? A motorom! A motorom! Mindig, amikor eltervezem a céles napont, akkor nincsen soha céles nap. Mi? Halló? Jó? Jó? Mi történt? Jó? Jó? Ha nagyon ilyen nap. Hány ember volt kórházban? Aki majd nem válaszol, az elesett, ennyi. Abban vagy a te volt kórházban. De nem igaz. Hogy befordult elém. Halljátok, akkor oda megyünk és üttünk. Jó. Ah! Jó van, mindenki kurva, hogy gratulálok. Az nem jó. Tosszi! Tudok róla egy-két dolgot, ami nem feltétlen lenne ide jó. Meleg. Nem. Akkor hogy lenne a pasim? Ja, jó a pasid. Ja, hogy ő a pasid. Ja. Jézus, ja, ugye gratulálok. Én azért szavaztam rá, Az mert igen, azt hittem, bocs. hogy szépen az meg. Jó, megyek, megváltoztatom a voksom. Anyu, de ne te vezess! Bazzeg, a macskát a mikróba hagytam. Mi van?
Jézusom! Jézus Mi? Mária! Vaska? Ne vedd ki, már süljön rá. Hát ez nem jött össze?